A régi nótát fújó politikai elit csak hatalmi alkukat tud felmutatni, írja Szél Bernadett Facebook bejegyzésében az Orbán-Merkel találkozó kapcsán. Az országgyűlési képviselő szerint Orbán szívességet tett a német kancellárnak, cserébe pedig számíthat arra, hogy a néppárt szemet huny az illiberális államépítés felett, és felhagy a jogállamiságot veszélyeztető intézkedések kritizálásával. Vendégünk Szél Bernadett. Aki azt mondja, hogy a régi nótát fújják a politikusok, jó estét kívánok, de van-e új nóta? Jó estét kívánok mindenkinek. Hát, hogyha Angela Merkelnek megnézzük a helyzetét, akkor azért neki is vannak kihívásai a saját hazájában. Úgyhogy én azért tartom nagyon problémásnak azt, ami itt történt. Nem tudjuk még pontosan, hogy ennek mi lesz a vége. Tehát nyilván mindenki okosabb lesz, nem tudom, pár hét vagy pár hónap múlva. De az biztos, hogyha az emberek azt érzik, hogy a fejük fölött történnek a dolgok, és nincs érdemi beleszólásuk, és gyakorlatilag már értelmezésen tudjuk a politikusunknak a mondatait, akkor azok az erők fognak tudni erőre kapni, amelyek szélsőségesek, és elhitetik az emberekkel, hogy mi figyelünk rátok, mi ott vagyunk, értetek, nekünk ti vagytok a fontosak. És akkor kialakul egy olyan helyzet, mint például ami Merkel hazájában is, hogy nyugaton ugye a zöldek jönnek fölfele, keleten pedig a szélsőséges, migráns ellenes szélsőjobbosok. Hát, erre lehet mondani azt, hogy olyanok, akik még igazából nem koszolódtak be a hatalomgyakorlástól, bár a zöldek azért benne vannak a németországi mainstream politikában igen régóta. Tehát lehet erre mondani azt, hogy lám csak, az emberek valami mást akarnak, mindegy, hogy hogy címkézzük őket, mást. Na jó, de nagyon nem mindegy, hogy egy populista erőt választunk meg, aki azt mondja, hogy ő majd máshogy fogja csinálni, de hogy hogyan, azt pontosan senki nem tudja, vagy pedig mondjuk egy zöld erőt, amelyik nem tudom, most már évtizedek óta gyűjtögeti azokat az információkat, amelyek segítségével mondjuk egy klímaváltozást vagy klímakatasztrófát, ha megelőzni már nem is tud, de mérsékelni tudja, klíma alkalmazkodást. Nem mindegy, segíteni. Persze, hogy nem úgyhogy mindegy. Itt egy nagy csata készülődik. Pont azt igazolja az AfD előretörése, hogy amit ő mond. Pont azt igazolja, tudom, hogy új nótát akarnak, nem a régi dalt akarják hallgatni újra. Az, hogy a szélsőségesek tudnak új nótát fújni, vagy legalábbis úgy tűnik, mintha annak a nótának lenne egy befejezése is, és nem csak elkezdeni tudnák, azért az azt mutatja, hogy nincs a civilizáltabb politizálásnak mondani valója a jelen számára. Szerintem nagyon is van mondani valója. Nyilván nem lehet eltekinteni attól, hogy Németország is megosztott, és ez történelmileg így van, és ezek szerint nem sikerült mérsékelni minden tekintetben ezt. Én pont Münchenben döbbentem rá, ami az egyik, nem tudom, leggazdagabb városa talán egész Németországnak, hogy ott is azzal kampányoltak az AfD-sek, hogy mi megmentjük az önök dízel autóit. És ez nagyon brutális, mert itt tényleg arról van szó, hogy most van a klíma katasztrófa kapcsán egy olyan helyzet, amelyben jelentős befektetéseket kell tenni az államoknak annak érdekében, globálisan, hogy ne pusztuljunk meg mindannyian. Most, ahogy így beszélgetünk, most is lángol az Amazonas, mint tudjuk, egy nukleáris felhő keletkezett Ukrajna felett. Olyan dolgok történnek, ami behatárolja a jövőnket nagyon sok szempontból. Na most, hogyha erre nincsenek érvényes válaszok, hogy mi megértünk téged, állampolgár, én értem azt, hogy neked nincs pénzed arra, hogy elektromos autót vegyél magadnak, mint hogy Magyarországon nagyon sok embernek nincsen erre pénze. És ragaszkodunk a kis dízeles autónkhoz, mert azzal tudunk elmenni munkába, a gyereket azzal tudjuk elvinni ide-oda. És nem segítünk azoknak a rétegeknek, akik veszteseknek érzik magukat folyamatosan újra és újra, évtizedek óta, amióta egyébként jobbos elit irányítja az Európai Uniót, akkor ezeket a tömegeket átengedjük a szélsőjobbnak. És ez az, amit nem szabad megtenni. És én ezért kritizáltam Merkel-el együtt Orbánt is a mostani pán-európai piknik kapcsán, emlékezés kapcsán, mert egyszerűen nem lehet olyan kijelentéseket tenni, amiket utána gyakorlatilag egy ország próbál megmagyarázni, és hát itt is előállt az a helyzet, hogy Merkelnek a magyarországi megbecsültsége miatt még ellenzéki szavazók is úgy érezték, hogy nem hiszik el, amit mondott például. Igen, csak van egy nagyon furcsa helyzet, amiről itt az előző beszélgetésben lehetett volna még szót váltanunk a két elemző véleményét meghallgatva, de kíváncsi vagyok, hogy mit gondol erről. Orbán Viktor Angela Merkel mellett állva magyarázta, hogy a magyar jogállamiság semmiféle kritikát nem bír el, mert hogy az rendben van, ez csak politika, ami a magyar jogállamiság nyugat-európai kritikája. Másrészt, hogy ezzel neki nem kell foglalkoznia pontosan ezért. És ott állt Angela Merkel mellett, és nem szólt közbe, hogy hát azért tudnék én valamit mondani. Nem mondott semmit. Ez volt a megdöbbentő ebben az egész történetben. Én amikor megláttam az egyik online portálnak a címlapján azt, hogy milyen mondat hangzott el állítólag Angela Merkel szájából, én nem hittem el, hanem rögtön felmentem a YouTube-ra, és megnéztem a sajtótájékoztatót. És utána még háromszor visszanéztem azt a mondatot, kontextusban mindenben elemeztem, és van ez a mondat is.
Tehát van, amiről beszéltek, de van, amiről nem beszéltek, és valóban a jogállamiság az egyik ilyen nagyon kézenfekvő dolog, amivel kapcsolatban nem hangzott el kritika, és egyébként ezt otthon is szemére vetették Angela Merkelnek, tehát érdemes például elolvasni, ki beszéli a nyelvet, Die Weltben írt Boris Kálnoki egy hosszú cikket, és ott is a stílusról beszélt, arról, hogyha ezt a sajtótájékoztatót összehasonlítjuk egy korábbi Angela Merkel és Orbán Viktor közös sajtótájékoztatóval, itt a kancellár nem fogalmazott meg olyan kritikákat, amiket amúgy meg szokott fogalmazni, és szerintem meg is kell fogalmazni, és ez egy nagyon érzékeny helyzet, azt gondolom, számunkra itt Magyarországon, hogy nem ebből most mi következik. Nem azt mutatja, igen, tehát nem azt mutatja ez, hogy a következő hónapokban, vagy a következő ciklusban egy egészen másfajta európai gondolkodásmód kezdődik el? Hát, lehet, hogy nem lesz annyira fontos mindaz a jogállamiság, amivel korábban az Unió piszkálta mondjuk a V4-eket. Lehet, hogy egészen máshova tevődik a hangsúly, a gazdaságra, például az olasz, a spanyol, a görög problémákra. Hát erre mondom én azt, hogy amikor az értékekkel szemben az érdekek kerülnek előre, akkor egy picit mindig elveszítünk Európából. És sajnos ez így van, mert hogy alapvetően mi egy olyan kulturális közösség vagyunk, amelyek persze megnyitottuk a határainkat mindenféle szempontból egymásnak, de alapvetően van egy értékrend, amit a sajátunknak vallunk. Ugye augusztus 20-a volt tegnap, ez az ország, Magyarország, tudom, több mint 1000 éve azon fáradozik, hogy Európa szívében szerves egysége legyen az európai kontinensnek. Én azt gondolom, hogy ha kompromisszumokat tesznek Orbán Viktor irányába, és hangsúlyozom, hogy Orbán Viktor nem egyenlő Magyarország. Tehát ez egy nagyon fontos distinkció, amit mindig meg kell tennünk, ha külföldi újságírókkal beszélek, én mindig elmondom. Ha ezeket a kompromisszumokat megteszik, akkor meggyőződésem, hogy nem csak Európa fog európaiságából veszíteni, de a néppártak is egyre súlyosabb problémái lesznek. Amit én gondolok, ez pontosan a bizottság elnökének a megválasztása kapcsán tett kompromisszumhelyzet, vagy alkuhelyzet, ami kialakult, szerintem az egy kényszerpályára tette Angela Merkelnek és Orbán Viktornak a viszonyát, és való igaz, hogy lehet egy olyan forgatókönyv lesz, hogy engedékenyebbek lesznek Magyarország, vagy a magyar kormányhelyesen, a magyar kormánnyal szemben, jogállamiság kérdésében. De hogy ez az alku kényszerpálya, ami ha most elkezdődött, és ezt nyilván meg fogjuk látni közeljövőben, ennek nagyon súlyos következményei lesznek, ugyanis a néppártban Orbán Viktor a mostani politikájával, ami egy virtipi szélsőséges politika, gyakorlatilag olyan, mint egy kakukkfiók a fészekben. Addig nem fog nyugodni, amíg még jobban nem amortizálja a néppárt amúgy is sok szempontból problémás helyzetét. De hát ön egy magyar politikus. Ha új dalra van szükség, arra itthon is szüksége van az ellenzéki politizálásnak, nem? Ez így van, mindenképpen. Van új dal? Azért azt is látni kell, hogy egy nagyon fontos folyamat zajlik. Most erről beszéltek az előző interjúban is, és nyilván erről lesz szó a következő hetekben és hónapokban is. A Magyarországon alapvetően láthatóan kettő tábor van, a kormánypárt és az ellenzék oldala. A kettő között nagyon kicsi átjárás van, pontosan azért, mert itt most már olyan kérdések kerültek szóba, ami a jogállamiság, ami a tanszabadság, ami alapvető a sajtószabadság, tehát olyan alapvető igények a demokráciával kapcsolatban, amiből mi nem engedhetünk. Én azt látom, hogy az ellenzéki oldalon, akik tényleg ellenzékiek, azok egyetértenek ebben, és nekünk van egy közös törekvésünk, hogy ezt a helyzetet visszaállítsuk. Való igaz, tehát itt rendszer, több mint kormányváltás, ez valóban egy rendszerváltás, amire sok szempontból itthon szükség van. És ilyen szempontból én azt gondolom, hogy a következő hetek sorsdöntőek lesznek, 22-re való felkészülésben is, tervezhet Orbán Viktor 2030-ra, neki ehhez joga van. Most már 34-re. Én kérek elnézést, bármit tervezhet, de alapvetően nekünk abban van erőnk és van befolyásunk, hogy ez hogyan fog megtörténni, vagy hogyan nem fog megtörténni. Nem kockázatos megint valamit ilyen mindent eldöntőnek kinevezni? Ugye a 2014-es, aztán a 2018-as parlamenti választás is az ellenzék oldalára úgy nézett ki, mint a vagy mindent, vagy aztán most már semmit. Most az önkormányzati választásra mondja megint azt az ellenzék, hogy na majd most. Nem kockázatos ez? Szerintem az lenne a kockázatos, hogy azt gondolnánk, hogy nincsen tétje az egyes választásoknak. Hát nézzük meg egy sima európai parlamenti változás, azon kívül, hogy az ellenzéken belül egy újfajta erőterek kialakulását eredményezte, reményt adott nagyon sokunknak ebben az országban, és talán országhatáron túl is. Az önkormányzati választások szintén fontosak. Szerintem minden egyes választásra úgy kell készülni, hogy az nagyon fontos. Az, hogy 2022-ben mi lesz, az valóban sok mindentől függ, de az új hangra visszatérve. Tehát én nagyon fontosnak tartom, hogy azok a politikusok és azok a politikai erők, amelyek képesek arra, hogy
azokkal a problémákkal foglalkozzanak, amik valóban itt vannak, és alkumentesen értékek talán nyilvánítsanak véleményt, azoknak előtérbe kell kerülni. És nekik váltvának vetve kell harcolni. Különben tényleg nincs esélyünk, ez egy nemzetközi hálózat, ami alakul. Látjuk, hogy mi megy Lengyelországban, Olaszországban, látjuk, hogy Angela Merkel is sok szempontból problémás helyzetben van, látjuk azt, hogy Törökországban mi a helyzet, látjuk azt, hogy Putyin Oroszországában mi van, látjuk azt, hogy a klímaválság az gyakorlatilag azt mondja, hogy másfél évünk van lépni, és nekem nincs okom, hogy tagadjam ezeknek a tudósoknak a véleményét. Tehát itt most olyan lépéseket kell tenni, ami erőt ad az embereknek, azzal kapcsolatban, hogy vannak olyan politikusok, akik őket képviselik. Ha ezt nem tesszük, ha maradnak az alkuk, akkor ezeket az embereket átengedjük a szélsőt. Hát a régi nótát már ismerjük, majd meglátjuk, hogy az új dalsláger lesz. Szél Benedet, köszönöm szépen. Én is köszönöm.